A budapesti karácsonyféle városvezetés bemutatta az alsó rakpart átépítési terveit. A tervek célkitűzései között egyértelműen szerepel az a megfogalmazás, hogy az autós forgalmat szeretnék kitiltani erről a városrészről. Északi és déli irányba jelentős forgalmat bonyolítanak a rakpartok. Ha ezt lezárjuk, látható, hogy hétvégén is mi történik. Dugók alakulnak ki a város egyéb részein, megnő a forgalom a kis utcákban, nő a légszennyezés és nő a zajkibocsátás. Felmerül a kérdés, hogy a Budapesten élőknek valóban jobb lesz az életük, ha véglegesen a rakpart egyes részeit lezárjuk az autós forgalom elől. Karácsony Gergely újabb jelét adta az autós üldöző mentalitásának. A leginkább felháborító az, hogy miközben Karácsony Gergelyék arról beszélnek, hogy a rakpart mindenkié, valahogy ebben a mindenkiben az autóval közlekedő emberek Karácsony Gergelynél nincsenek benne. Ez talán lehet, hogy azt jelenti, hogy Karácsony Gergely az autós embereket nem is veszi emberszámba. Ez azért különösen ironikus, mert Karácsony Gergely maga is autós, hiszen szolgálati autóval szállítatja magát mindenhova. A rakpart esetében ugye megnyitásról beszél Karácsony Gergely és csapata. Valójában ez nem megnyitás, hanem lezárás, hiszen egy működő, forgalmas útvonalat zár le az autós forgalom elől. Azt az útvonalat, aminek az lenne a célja, amit ő is rendszeresen megemlít, hogy a belvárosba kevesebb autó kellene, hogy keresztül menjen, pont a rakpart az az útvonal, ami meg tudja kímélni a belvárost az autóforgalom jelentős részétől, hiszen az átmenő forgalmat kiválóan el tudja vezetni a városon keresztül. Ahogy a felvételeken is láthatjuk, a pesti alsó rakpart szélén már van kialakítva egy elég széles sétány a gyalogosoknak, kerékpárosoknak, rollereseknek. Semmi szükség arra, hogy az autósokat is kitiltsuk innen.